Szabaduljon meg a párától, és élvezze a tiszta, friss levegőt az Aerium D-House GE Ionic Wi-Fi készülékkel. Ez a nagy teljesítményű páramentesítő hatékonyan csökkenti a felesleges nedvességet, miközben ionizátorral, ionizáló és szénszűrővel, valamint UVC sterilizáló lámpával tisztítja a levegőt, amely eltávolítja a káros részecskéket. Könnyen vezérelhető az érintőképernyővel, vagy az intelligens alkalmazás segítségével. Ön bárhonnan beállíthatja a kívánt páratartalom szintet és a megfelelő programot. A páramentesítési kapacitás akár 20 liter naponta, így rövid idő alatt sok nedvességtől szabadulhat meg. A víztartály mérete 6,5 liter. Ez a páramentesítő az egyik legcsendesebb a kategóriájában, így élvezheti a nyugodt otthoni légkört és a zavartalan munkát az irodában. A kompakt kialakításnak és a praktikus kerekeknek köszönhetően könnyen mozgatható, ahová csak szüksége van rá. Tartsa tisztán és egészségesen a levegőt otthonában vagy irodájában. Aerium D-House GE Ionic Wi-Fi. Lélegezzen szabadon, éljen egészségesen!